Képzeld el, hogy reggel nem te kezeled az ébresztőt, hanem egy asszisztens, aki tényleg törődik veled. nem egy program, olyan, mintha lenne egy saját jáviszod, aki rákérdez, hogy aludtál, figyeli, mennyit mozogsz, észreveszi, ha elfelejtesz enni vagy pihenni. Ha kell, motivál, ha kell, leszív, de sosem hagy magadra. Kérdez, beszélget, akár fel is hív, ha látja, hogy épp szükséged van rá. Elmondod neki, mit szeretnél, és mindent megjegyez. A céljaidat, mikor vagy a legélesebb fejben, mire vagy allergiás, mikor fogynál a vitaminod. Lefotózod a reggelit, és ő kiszámolja, mit kéne még enned, hogy energikus legyél. Időzít, emlékeztet, sőt, ha túl sokáig fenn vagy, rád ír. Ideje pihenni, ne égj ki. Nem csak app, nem csak magyar fejlesztés, hanem az első igazi életasszisztens, ami tényleg melletted van, és veled együtt fejlődik. Most még csak a várólistára lehet feliratkozni, de aki megteszi, annak a mindennapok már soha többé nem lesznek ugyanazok.